Marrakes, Marokkó egyik legkaotikusabb városa. Szűk utcák, nyüzsgő piacok, különleges kultúra minden sarkon. Tarts velem, ahogy bevetem magam a város forgatagába. Hello, sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit egy újabb kalandban, és ezúttal Marokkóban, egész pontosan Marrakesben, és ez a város amúgy nagyon híres erről a Medináról, ez az óváros, ahol ilyen labirintusszerű utcák vannak, és hát nagyon könnyen el lehet tévedni, mert tényleg nagyon hasonló mindenhol, és hát annyira szűk, annyira közel vannak egymáshoz az épületek, hogy nem nagyon lehet kitalálni, vagy orientálódni. Tehát nemrég feltöltöttem képet, hogy találjátok ki, hogy hol vagyok, és hát nagyon ügyesen kitaláltátok. Mondjuk igaz, hogy az egyik ilyen, vagyis itt a főtéren készítettem a fotót, és aki már járt itt, vagy látta a fotókat a Marrakesről, az nagy valószínűséggel láthatta és felismerhette. Na de azt akartam még mondani, hogy a mai napra az a tervem még, hogy megpróbálok kicsit úgy sodródni a városban, különösebb terv nélkül úgy felfedezni, tehát hogy kicsit jobban sikerüljön így a jelenben lennem, meg mindent úgy jobban átélnem. Úgy az a tervem, hogy ki fogom kapcsolni a mobilnetet a telefonomon, hogy így repülőüzem volt, hogy kicsit könnyebben menjen, vagyis hát könnyebben, hogy kicsit nagyobb kihívás legyen, és így ne csak a telefonon legyek. Mert ha valahol, akkor ez az a város, ahol tényleg megéri kicsit sodródni, úgyhogy vágjunk is bele. Már látni, nagyon szép szőnyegeket árulnak. Nagyon szívesen vinnék haza, ha nem kis hátizsákom lenne. Marokkó egyébként Észak-Afrika egyik legérdekesebb városa kulturális szempontból, mert három fő kultúra keveredik itt. Az legelső a berber, akik már évezredek óta itt laknak, ők az őslakosok, aztán az iszlám hódítással jöttek az arabok, majd azok az ilyen 7.-8. században, itt már valami kajánkat árulnak, szendvicsek. Aztán jöttek az európaiak, főleg a francia és a spanyol a 20. század elején, és majd 1956-ban függetlenné vált Marokkó. Na, itt árulják a finom, friss mentát, meg különböző teának való fűszernövényeket, szárítva is lehet venni ilyen agyag bögréket is hozzá. Készítik a kaját, mint hogyha bárány lenne. Árulják. De jó néz ki. De nemrég reggeliztem, mert ahol van a szállásom, ott reggeli jár hozzá. Úgyhogy majd valahol csak így ebédelni fogok, vagy majd olyan street foodot fogok enni, a sok apróságokat, még nem tudom, majd ahogy alakul. Itt is minden, mi ez? Olíva? Különböző olívabogyók. Nem is láttam még ennyifélét. Na, akkor meg is érkeztünk a marrakesi főtérre, ami a Jemaa el Fna. És azt hiszem, hogy ez nem a legjobb időpont, mert most olyan déli órákban vagyunk, hogy ezt jobb naplementekor itt körbesétálni, úgyhogy majd lehet, hogy körbe is jövünk. Itt meg a majom szegény láncra van verve, és hát ez is egy ilyen kicsit ilyen csalás itt, hogy
Hát rárakják a válladra, még sokszor akkor is, ha nem akarod, majd fotót készítenek, vagy megvárják, még készítesz, és utána hatalmas összeget kérnek, és megpróbálják úgy csinálni, hogy nagyon rosszul érezd magad, hogyha nem fizeted ki, úgyhogy ezzel, hogyha erre jártok, azért vigyázzatok. Rengeteg gyümölcsléstán, frissen facsart dolgok, amiket itt csinálnak. Meg hát az este jobban beindul, itt majd grilleznek, meg minden, úgyhogy majd visszajövünk naplemente körül. Úgyhogy addig is menjünk el inkább egy kicsit ilyen szűkebb utcára, és megkóstoljuk Marokkó egyik jellegzetességét, ami nem más, mint a híres menta tea. Tökéletes lesz egy teára, sőt, még az is lehet, hogy eszek valamit. Hello. Hello. You ready? Yes, can I order? Yeah. Can I have a mint tea Yeah. and lentil soup? Lentil soup. Yes, thank you very much. Shukran. No. Oh. Yes, thank you. All over, no? Yes. Huh? Where are you from? Spain, no? I'm from Hungary. Hungary. Superslide. Yeah, you know. Yeah, Budapest. Budapest, Final yeah. Champions League in Budapest. Yeah. Superslide, Kirkiz. Boskás. Yeah. Yeah, Puskás. Puskás Long Arena. time ago, yeah. Boskás Arena Stadium. You like football? Oh, so much. Yeah, you. Superslide is a good player. Yeah. Yeah. Don't like football, yeah? I don't know so much about it. I need to confess. Yes. One question: how do I drink? I put this first, Yeah, you can put 2 pieces, yeah. and then I just pour like this. Exactly. Okay. But you should be put that. You mix it before for 2 times or 3. But if you go there in the mountain, Okay. you make it that for between 10 times because it's not busy. There is no work. You just Okay. Yeah. Okay. So it's Like- 2 times. And the point is mixing between mint and the green tea. Okay. There's green tea and mint Yeah, inside. Okay. I didn't want you to do extra work. I wasn't sure. Okay. So I leave this last chance to put it in the glass for you. With the sugar or without? Yeah, of course. Yeah. Now with the sugar. Okay. Thank you. And go up, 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 up. Yeah. Stop. Okay. And now back. So Thank nice to you. meet you. Nice to meet you. Shukran. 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 Thank you. No, this you can no. You No, can drink no. it. Now I drink. Yeah. Okay. Okay. I don't make it. Thank you. Shukran. Shukran. Na, kedves kiszolgálás, akkor adjuk meg ezt a jó menta teát. Tehát jó tudni, hogy mondta is, hogy ez menta és zöld tea keverve, tehát nem csak menta. És érdekes, hogy az evőeszköz ilyen kis tradicionális, ilyen papucsba van belerakva. Ez az evőeszköz tartó. Kaptam egy kis olívát, meg hát ilyen kenyeret, tehát lencselevest kértem hozzá, nem terveztem most enni, de már megéheztem a sétálásba. Jó mentás, viszont cukor nem keveredett össze az alján. De én úgy tudtam, hogy ezt a cukor miatt keverik így össze. Lehet rosszul tudom. Most már mindjárt jobb. Tehát régen voltam Marokkóban 8 évvel ezelőtt, és hát akkor is nagyon megszerettem ezt az itteni mentateát. És hát azóta se ittam ilyet. Amit otthon isznak az emberek mentatea, azért nem ugyanilyen. Na most már tudom miért, hát zöld teát is tesznek bele, meg sok cukorra. Szeretném így az utazásaim során így minden országban megkóstolni az ilyen különleges teákat, innivalókat. De annyi minden van, amit így nem tudunk, vagy nem nagyon ismerünk. Kávét mindenhol lehet kapni, de
Például marokkói mentateát, azt már nem mindenhol, ugyanúgy indiai csájt sem mindenhol. Szerettem volna így az elmúlt időszakról kicsit beszélni, tehát annak, aki így nem tudja, vagy nem követett, hát az elmúlt időszakban nem forgattam, hanem szezonmunkát végeztem, és nem olyan túl rég fejeztem be ezt az időszakot, és most újra nekivágok az utazásnak, és hát most Marokkó az első úti cél. Yeah, bonjour. Yeah, the lentil soup. Yeah. Shukran. Shukran. Oh, looks good. Nagyon jó néz ki. Yeah. Ezt figyeljétek. Elég sűrű is. Nagy darab lencsék benne vannak. Még tetszik, hogy annak hozzá ilyen olívabugyót is, meg kenyeret. De biztos, hogy nagyon forró még, úgyhogy vissza akarok térni arra, hogy most Marokkó az első ilyen ország, ilyen állomás, és hát itt szeretnék kicsit úgy megnézni különböző helyeket, nem csak Marrakest, ahol a legtöbb turista eljön, hanem úgy szint szeretnék majd az Atlasz-hegységbe látogatni, meg hát talán lehetőségem van akkor ilyen kisebb berber faluba is, meg hát majd kiderül, majd egy kicsit olyan spontán lesz az egész, mint ahogy szokott lenni nálam. Azt vettem észre, hogy itt háromféle fűszer van kirakva, só, bors, a harmadik meg szerintem ez a római kömény, úgyhogy ez valószínűleg azt jelképezi, hogy rengeteget használják. Na de szerintem most már eléggé elhűlt, úgyhogy kóstoljuk meg, milyen ez a lencseleves. Ennyi túlzás, hogy elhűlt, de hát érdekes, hogy nagyon íztelen. Most lehet, hogy só kell bele még, de nincs nagyon sok fűszer benne. Teszek bele ebbe, lehet azért van kirakva ez a római kömény, hogy neked kell megfűszerezni. És jó, befűszereztem. Most már sokkal jobb. És érdekes, hogy kicsit olyan savanykás. Még a maga is benne van. Na akkor ezt itt most nyugiba itt elfogyasztom, az árakat majd kiírom, és hát találkozunk majd este felé, mikor itt beindul a nyüzsgés meg az egész forgatag. Visszajöttem a délutáni esti forgatagba, ami épp most kezd beindulni, ahogy látjátok már, amúgy rengetegen vannak, főleg a déli órákhoz képest, és azt tudom ajánlani, hogy aki itt jár, az próbáljon inkább kijönni erre a napnyugta előtti időszakra, mert egyszerűen sokkal több minden van. Tehát azelőtt is nem is volt annyi árus, most meg itt körülnéztek, hogy minden tele van emberekkel, árusokkal, meg majd kicsit később majd megyek a főtérre is. Hát itt rengeteg ilyen szuvenírt lehet venni, meg ilyen edényeket, Aladdin csodalámpáját, amikbe így a teát szolgálják fel itt. De amúgy nagyon szép, jó és érdekes dolgok vannak. Tudnék mit venni azért. Itt nagyon szeretik az ilyen pazar, aranyozott, meg csillogó, villogó díszeket, dolgokat. De meg lehet találni ilyen kézműves alkotásokat is. Van minden. Ja, ezekben meg itt a hotelokból viszik át a táskákat, tehát hogyha itt foglalsz hotelt, akkor kijönnek, érted, vagyis hát ahol a taxi elvisz, mert nem tud bejönni, és ilyen kis kocsival, szekérre bejönnek, és átolják a táskádat.
mert ezeken kicsit úgy nehezebb ezeken a macskaköves utakon húzni a bőröndöt. Akkor vannak ilyen nagyon szép ilyen bőrből készült dolgok. Micsoda focilabdát, gyönyörű szőnyegek. Szebbnél szebb darabok. Nagyon tetszenek ezek a színek itt, ez a középső például. Látszik, ez az egész utca szőnyeg. Itt meg van ilyen kisebb tér, itt meg tele van árusokkal. Úgy nézem, ilyen kézműves alkotások, ilyen fonott kosarak, fakanalak, kalapok, végig. Úgy nézem, hogy mintha a zebrának a bőre lenne. Nem tudom, hogy igazi lehet-e, de annak a mintája. Hú, ez meg kígyó bőr. Valószínűleg hatalmas pitonnak a bőr. Igen, nagyon jó kis kávézókat lehet találni így az út mentén. Meg tényleg kicsit olyan benyomásom van néha, mint hogyha tényleg így a középkorban lennénk. Valószínű így az óváros miatt, mert tényleg ahogy így ezek a keskeny szűk utcák vannak, meg ezek a piacok mindenfelé, fűszerek illata. Igaz, hogy nem éltem a középkorba, de így legalábbis filmeken, meg ilyen képeken arra emlékeztet. És ezeket a keskeny utcákat, meg piacokat úgy hívják, hogy szuk. És nagyon sok van belőle. És mindegyik kicsit másabb. Így teljesen más a hangulata ennek, mint az előző, ahol voltam. És érdekes, mivel nem túl sok fény szűrődik be, így az ember kb. Elveszíti teljesen az időérzékét. Őszintén azt sem tudom, hogy merre járok. Így sétálgatok körbe-körbe. De amúgy nehéz a referenciát találni, hogy legyen mihez hasonlítanom, mert mindenhol ugyanolyan dolgokat árulnak, hogy hasonlókat, meg egyszerűen ugyanúgy néznek ki az utcák is. Vagyis hát nagyon hasonlítanak. Például, hogyha itt megnézem a tetőt, amott is ilyesmi tető volt így az utcák felett. Na hát ezúttal ki is értem a fő térre, és már sokkal többen vannak, mint a déli órákban. Már hallatszik a zaj, hogy vannak ilyen utcai show-k, zenészek, mindenféle fellépők, mutatványok, meg már érzem a kajaszagot, úgyhogy itt grillezik a dolgokat. Na valójában itt mi lehet? Úgy jók, de mindjárt jönnek is, és követelik a pénzt. For what? I just walk by. Nagyon agresszívak, tehát csak elsétáltam ott, és már jönnek, hogy én fizessek. Meg se néztem. Itt meg valami mutatvány. Tehát nem, ők meg se lehet normálisan nézni, mert már jönnek, nyomják a képedbe a kalapot, hogy fizess. Ez igen, ez itt Marrakesben jellemző.
pörög az egész utca. Ja. Kaptam valamit, kalapot. Húha! Thank you. Ezért kaptam a kalapot, hogy fizessek. Nem baj. Azért most levideózom őket. Ők itt játszanak, csak akkor egy-kettő megy a kalappal körbe, gyűjti az úgymond adományt. Thank you! A város és a kultúra része. Na hát itt van ez a majmos, ez mondjuk nagyon szomorú, szegény majom. És itt Marokkóban amúgy a kígyóbűvölés az már a kultúra része, elvileg már évszázadok óta, és majd szeretném megnézni. Hey, what is this? What is this? Coffee. Coffee only. Tea, no? No. Coffee. Coffee noir, coffee milk with milk. Coffee with milk. Okay. How much? Second. How much? Second. Okay. Noir, coffee with milk. Normal. Normal, okay. Yeah. Nem akartam úgy kávét inni, mert már nem biztos, hogy fogok tudni aludni. De meg kell kóstolni, milyen az utcai kávé itt. Coffee Moroccan. Moroccan coffee. Yeah? So you. Merci. See? Do Morocco. Moroccan cup. Shukran. Na. Úgy 5 dirhamba került, de adtam neki egy kis borravalót, mert kedves volt, meg 5 ér, biztos, hogy nem akart lehúzni. Már az értékelendő, ha nem akarnak itt lehúzni a főtéren. Le is csöpögtettem magam. Úgy nem is akartam ezt, csak támogatni akartam egy kicsit, de mindegy, megkóstolom. Ez nem az a kávé, amire én gondoltam. Benne vannak még valami fűszerek is. Valami nagyon érdekes fűszer. Meg se tudom mondani, hogy milyen. Nagyon egzotikus. Örülök, hogy megpróbáltam, mert amúgy nem kóstoltam volna meg. Itt vannak a kígyóbűvölők. Hola. No, English. Come take a picture. Can I? Okay. Csak olyan nagy turista attrakció itt. Csak ő ott fújja. Photo with snakes? No, thank you. No scared. No, just watching, thank you. No baggage, no baggage. Meg még valami, Malaysian. nem tudom mi az, csörgőkígyó. No. Come here. Baggage. No. Okay. No. Grazie. No. Okay. No. I just took a video. Thank you. Na, 100-at kért különben. Ja, amúgy ez nem, tehát ez másnap van, mert rájöttem, hogy elfelejtettem. Hogy megígértem, hogy majd levideózom, de elfelejtettem levideózni a kígyóbűvölőket, úgyhogy most gyors, másnap visszajöttem. Ja, amit így mondtam még, hogy
hogy még ha nem akarod is a nyakadba teszik, vagy rád teszik, és most is az történt. És tudtam, hogy azért teszi, hogy magasabb díjat felszámoljon, vagy felszámolhasson. Ilyenkor csak ki kell tartani az ár mellett, amit ugye az ember eldöntött. Na de át is adlak benneteket a tegnapnak. Amit itt láttok előttem, ez a Kutubia, ez a város legismertebb és leghíresebb mecsete. És ez a minaret, ez valójában az városnak a legikonikusabb épülete is egyben. Mellette meg itt van egy ilyen szép, rendezett kis park, ahol így a családok kijönnek pihenni, beszélgetni, gyerekek kint játszanak, meg, hogy láttam, lehet venni ilyen ezt-azt rákcsálni valót, meg lufit, meg ilyesmit. Hát itt is meg kell tanulni, hogy lehet közlekedni, mert itt sem feltétlenül érnek sokat a közlekedési lámpák. Azt azért még el akartam mondani, hogy Marrakes az nem Marokkó legautentikusabb városa, mert hát eléggé a turizmusra épül, és a turisták által a leglátogatottabb város itt Marokkóban. Ha nem hiszitek el, nézzétek meg ezt! Pont most megy le a nap amúgy. Gyönyörű színekben úszik minden. Úgy egy olyan érdekes dolog történt velem az előbb, hogy itt sétáltam, azt megálltam visszanézni a videót, erre oda jön egy nő, hogy elkezd így ráncigálni, hogy én kapcsoljam ki a kamerát, hogy én őt ne videózzam. Mondom, hogy nem videóztam, de és utána elment, utána visszajön egy másik, az is mondja, mondom, nem látod, hogy visszanézem a videót, nem is őt videóztam. Aztán megránciált, mondom, ne érjen hozzám, aztán elment, azt megdobott valamivel, valami papírdarabbal, de hát akkor is kicsit úgy kiakasztottam úgy, úgyhogy szerintem nem lesz túl felhőtlen itt videózni Marokkóban, mert igen, nagyon sokan, főleg nők nem szeretik, a videózzák őket. És valami történik. Lehet fényképezkedni pávával. Meg vannak, mi az, tengeri malac, meg papagáj. Sőt, ott még egy sólyom is van. És úgy látom, hogy szabadon van, tehát nincs kikötve. Na, itt meg a bácsi mit árul? Salam. How much is this? How much? 5. Shukran. Vettem valami édességet a bácsitól, fogalmam sincs, hogy mi ez, de valami cukros. Megkívántam az édeset. Tehát ez így néz ki. Velem van már tartott cukorba valami fánkszerű. Valójában jó ropogós. Mint a fánk. Csak kicsit töményebb, keményebb a tésztája. És ilyenkor napnyugta után itt úgy igazán beindul az élet. Rengeteg ember van, mindenhol füst, kajaszag. Hello. Hello. You have orange juice? Yeah. Can I have? Only orange? Only orange. Yeah. Sugar, no sugar? No extra sugar. Thank you. Azt mondják, hogy a marokkói narancslé híres, úgyhogy meg kell kóstolni. Shukran. Nagyon szépen ki vannak rakva a gyümölcsök, úgyhogy van választék. Egész hosszú menü van.
Szóval meg is kóstolom. Hú, de jó frissítő. Még jó, hogy nem kértem bele extra cukrot, mert így jó. Nem mondanám, hogy nagyon édes, de így legalább frissítő. Nagyon népszerű hely. Azt csinálja, hogy belsőségeket raknak bele ilyen szendvicsbe. Tehát bárány, agyvelő, vagy máj, vagy marha agyvelő, marha máj, meg marhavese, meg ilyenek. Lehet, azok gondolkozok, hogy megkóstolok itt egyet. Hola, one lamb brain. Lamb brain? Yeah. Van kirakva agyvelő. Akkor itt van ezen a kis szűk utcán, és megállítja a forgalmat. Is rengeteg ember van, de így még annyira se lehet elhaladni, még nagyon várakozni se. Na, azt hittem, hogy már elfelejtettek, addig tartott. Majd néztem, meg mondta franciául, meg arabul a neveket, de hát nekem hiába mondja. De megvan. Így néz ki. Ez valójában, mit is rendeltem? Bárány, velő, agyvelő, sajta, meg valami fűszerekkel. Most az a terv, hogy megpróbálom keresni egy nyugis helyet, hát amit nagyon nehéz lesz találni, de a másról elmegyek a szállásomig. Itt van. Hello! Oh, sorry. Welcome. Thank you. What do you sell? What is this? Sorry? Looks like samosa, no? Yeah, it's samosa reward until December. Riwat? Yeah. Riwat? Yeah. Okay. Is it sweet or salty? Yeah, no, this is salt. Meat, beef, Yeah. chicken, vegetable. Okay, let's have a chicken. It's good. Yeah, thank you. Where from? I'm from Hungary. Hungary. Oh, Hungary, nice yes. people. Welcome. Thank you. You see many Hungarians here? Yeah. Yeah? Tomorrow. Ah, thank you. You guys sit down? Not sure. Oh. Hát, hogyha már így felajánlották, akkor leülök. Oh, perfect. Shukran. Hauraha. What? No. Enjoy your meal. Hauraha. Okay. Sorry, check. Akkor kóstoljuk meg a marokkói szamószát, csirkés szamósza, amihez jár ilyen kis erős, csípős szósz. De megörültem amúgy, mert gondoltam, hogy étteremben megyek, de nem volt kedvem olyan helyre leülni. Úgyhogy találtam ilyen. Ja, de tészta van. Teljesen más, mint az indiai. Ami tészta van belesütve, de elég olajos, meg nehéz. Nincsen nagyon fűszer benne, azt hittem, hogy ennél fűszeresebb lesz. Ízre nem rossz, elég olyan egyszerű, mondanám, hogy így. Na most pont jól esik. Érdekes ezzel a tésztával. És ez a szósz pedig ilyen savanykás. Sőt, inkább savanyú, mint csípős. Nem is tudom, minehez hasonlítanám. Mint hogyha tamarind lenne benne. Tehát ez meg ez a velős, sajtos szendvics. Ennek nagyon kíváncsi vagyok, még forró. Ez nagyon jó. Nagyon szaftos, krémes. Sokkal jobb, mire számítottam. Jobb, mint ez volt. Már még nem akarom blamálni, de azért ez sokkal jobb. Most már megértem, hogy miért állt olyan nagy sorot. Ebben van ilyen hagyma, meg nem is tudom, mi ez a fehér, vagy ez a velő része, de valami zöld levelek, valami zöld fűszer van benne.
Koriander szerintem. Nagyon finom. Ha ettetek olyan velős kenyeret, amit a toastra így rá kennek. Kicsit hasonló, csak több ízre. Szerintem eddig a kedvenc kajám itt Marokkóban tényleg. Na, végre sikerült elmenekülnöm ebből a káoszból. Hát amúgy nem bírtam annyi mindent csinálni, mint terveztem, mert egyszerűen az igazság, hogy úgy le tudja szívni az energiámat ez a sok ember, ez a nyüzsgés, mindig oda jön valaki, el akar valamit adni, de fogja a kezed, sok mindent így nem is sikerült felvennem. Meg hát rengeteg séta, nagyon sok stimuláció, zaj. Kicsit így sok ez így elsőre, de hát most inkább csak úgy akklimatizálódni próbálok, és hát holnap úgy tervezem, hogy indulok tovább, elhagyom Marrakest, és még én sem tudom pontosan, hogy hová, hogy, mint. Alszok rá egyet is, holnapra majd kiderül. Köszönöm, hogy velem tartottatok, minden jót, kitartást, sziasztok!